Jó, csak elsőre ezt nem tudjuk először velük. Nézzétek, tehát így állnak, és fütyre mind betámasztják. És azzal az egléterrel kirántják az ellenfelet. Aki nehéz 10 nyugaló van. Figyelj, nézzétek majd meg! Figyelj, nézzétek meg, vezérszóra mint hanyat dobja magát. Nézd meg, hopp, látod? Hogy csinálnak? Így csinálnak, nézd! Elég egész! Így van! Begugol és mindegyik így bejár. A csajok is ezt csinálták. Párhuzamosra beállnak, Így van. Solti Bikák és a Royal Fitness csapatának erős izzasztó összetűzésében a Solti Bikák kerekedtek felül 2-0 arányban. Betámasztanak, mint az éket lehetetlen behúzni a földre. Ez technikai kérdés. Reméljük, hogy a centeresek is kifújták magukat, mert ők következnek a VIP Security-val.